Tűnés. Most. Menj, fedezlek! Gyere! Menjünk! The Walking Dead. Alkalmazkodás. A családom mindig velem van. Azt hittem, ennél több eszed van. Hát nem. Úgy sem fogsz lelőni, Bicu. De, simán. Nem megyek vissza. Szóval húzd csak meg azt a ravaszt, ha meg akarod tenni, kishölgy. De tudod mit? Mi lenne, ha utamra engednél, mi pedig nem is látnánk többet egymást? Mi lenne, ha nem?
Amikor anyukád meg apukád bezárt engem, azt mondták, hogy egy valamire jó leszek nekik, hogy majd látni fogja mindenki, hogy változnak a dolgok. És így is történt. Basszus, mi az, hogy... Csak ebből nem láttam semmit. Most komolyan néz körül, Alexandria egy kis paradicsom lett. De számomra csak 4 fal és egy ágytál. A szabály a szabály. Anyu döntés, nem én. Te is dönthetnél. Ez most olyan, mint a korábbi rendszeres beszélgetéseink. Nem engedsz el engem, csak más irányba nézel. Számodra semmi sincs odakint. Másnak sem. Hát... Jól ismersz. Szerintem bárkinél jobban, elég hosszú idő óta. Szóval... Megígérem neked, hogy senkit nem fogok bántani. Még akkor sem, ha nekem akarnak ártani. Ígérem neked, nem bántom őket. De... most mennem kell. Köszönöm. Hé! Jártál a szobámban? Visszaadjam. Tartsd meg! Utat mutat neked. De ha még egyszer meglátlak, lövök. Igen, tudom. Azokat ott hová? Ezeket is meghozzák. Gyertek még vissza. Kell még tenni? Ez így jó lesz. Nem kéne még várnunk egy kicsit? Mission alig pár órája ment el. Majdnem egy teljes nap eltelt, hogy elindultak. És abból, amit Rosita mondott. Marco? Két-két fős csapattal körülnézhetnénk a körzetük mentén. Hát, ha látunk valamit. Oké. Akkor hajrá, egy kör, semmi rizikó, és hívjátok Oszkárt negyedik. Vállalom. Harry, Luke vagyok. Hallom, jól jönne egy dolgos kéz, nekem van 2. Itt vagyok, ha kellek. Szólok Oszkárnak. Nem. Connie és Kelly már kertészkedik, és Magna meg Yumiko, ők odakint vannak, kivenném én is a részem. Velem tarthat. Csúcs. Szuper. Oda. Szevasz. Kezes, Luke. Szia. Hogy mint ez béna volt. Köszi. Kafa. De vigyázz magadra. Jó. Mint mindig. Gyerünk, professzor, nyerek be! Professzor, ezt adom. Ki a franc tenne ilyesmit? Eleve hogy jutna eszébe? Gyanítom, hogy olyan lehet, aki abnormális impulzusokkal és szekérderéknyi felgyülemlett haraggal bír. Az agyamat eldobom. Szerinted vannak még? Igen. Akkor mit tegyünk? Egyelőre haladjunk.
Judith talált rájuk. Kezeskedett értük. Akárcsak én. Okés. Sokat jelenthet nekik, hogy visszavisszük őt. Eltemethetik. Bocs, hogy őt nem vittem vissza neked. Én sajnálom, hogy nem tettem meg kettőnkért. Köszönöm, hogy megpróbáltad. És a többit is. Sajnálom, hogy nem ismertem. Jó embernek festettétek le. Az volt. Nem kellett volna ott lennie. Az én hibám. Ha én nem... Jézus maga döntött így. Tudjuk, hogy kockázatos kint. Tudjuk, hogy nem szabad. Lehet, hogy ez így volt megírva. Társaságunk van. Kérdés, hogy élő vagy csak a szokásos? Derítsük ki. Jó kutya. Dobd el! Kérlek, ne ölj meg. Kérlek. Még hány van? Kérlek, mindet megöltétek. Csak én maradtam. Nem hiszek neked. Erre nincs időnk. Magunkkal visszük. Kelj fel! Hé! Ha bepróbálkozol, többet nem kell majd a maszk. Gyerünk! Indulás!
Ő volt a tettes? Nem. Az egyik társa. Bezárjátok? Válaszokat akarunk. És utána? Taráhi Jézus bízott benned, szóval tőled várjuk a döntéseket. De igazságot kell szolgáltatnod. És amikor erre kerül a sor, akkor is neked kell döntést hoznod. Tudom. Befelé. Daryl? Mi történt? Meghalt Jézus. Mi? Elég a kamuból. Férfi ruházat.
Szia, kutyus. Szóval zenét oktatsz, ha? Ja, elméletet. Zeneszerzés, zenetörténetet, amire csak szükség van. Most lesz egy közösségek közti nagyvásár, szóval egy kis zene nem árthat. Játszol is? Igen, még szép. Tényleg? Hegedű, gitár, zongora, airfli. Igen? És te? Olykor dalra szoktam fakadni, de csak ha elég sokat iszom. Tökéletes. Leveszünk minden vásározót a lábára. Igen. Kétfős banda! Oh. Hey. Gyere! Gyere! Jézusom! Hé, egy kétfős banda, és a királyság szimfóniája. Ha? Gondolj bele! Ez Yumikoé. Biztos? Na, nehogy az. Vagy 100 hasonlót csinált. Ott van egy másik. Oké. Ő hagyta itt ezeket, hogy megtaláljuk. Ez egy út hozzá. Vagy csak pár eltévedt nyilvessző. Szabad ne feledd, de ha találunk még néhányat, amik a társainkhoz vezetnek, énekelni fogsz a vásárban. Rendben. Gyere. Mit látsz? Egy hordát. Elég nagyot. Délre halad. Ha rossz oldalára kerülünk, reggelig itt ragadunk. Oké, akkor visszamenjünk, vagy tovább? Te döntesz. Már mondtam nektek. Összesen még hányan vagytok? Mindenki halott. A családom halott. Hagyjátok abba. Csak ha válaszolsz a kérdéseinkre. A neved. Kezdheted a neveddel. Már mondtam, nincs nevem. Egyikünknek sincs. Vagyis nem volt. Ez nem így működött. Hogy működött? Miért viselitek a bőrüket? Válaszolj! Ők mind jó emberek voltak. Jók voltunk. Az életben maradásért tettük, csak is ennyit akartunk. Élni. Ó, tehát rákényszerültetek? Ezt nem érthetitek. Akkor magyarázd el nekünk, mi a francot csináltatok?
Csak érdekelt minket, hogy ők is jó emberek-e. De ránk támadtatok és meghaltak. Mind meghaltak. Már nem maradt semmi. Mit tudtak rólunk a társaitok? Tudtak erről a helyről? Nem tudom, nem tudok semmit sem mondtak el. Ne faggassatok. Hagyjatok békén, kérlek, hagyjatok békén. Egy szót sem hiszek abból, amit mond. Kiszedjük belőle. Reggel megint megpróbáljuk. Nélkülem kell folytatnotok. Amint tudunk, indulunk vissza. Az otthoniaknak minél előbb tudniuk kell. Oké. Kösz, hogy segítettél nekünk. Az újak, akiket hoztál, maradhatnak. Ez már az én döntésem. Ő biztos befogadta volna őket. Kösz, Tara. A fogvatartása kockázatos. Ezt te is tudod. Akár csak én. Igen, tudom. Beszédre bírom. Ha nem megy, tudod, mit kell tenned. Már csak egy pillanat és helyére került. Látod? Túlélted. Mondott te. Elnézést a harapási kísérletekért. Öntudatlan reakciók voltak a fájdalomra. Semmi gond, megyek, hozok pólyát. Pár hétnyi mérsékelt kompresszió, és olyan lesz, mint régen. Ez rád is igaz. Hozok egy pohár vizet. Iszonyatosan megijedtem, hogy nem élted túl. Komolyan. A kintlétem minden másodpercében rettegtem. Jézus halála is szíven ütött, de ha veled történt volna valami... Jócsi. Az jár a fejemben, hogy nem sokon múlott, hogy ne én kerüljek a penge rossz oldalára helyette. Az ember csak vár a pillanatra, hogy kimondja, ami a szívét nyomja, mielőtt azonban észbe kapna, már lepereg a homokóra. Ezzel csak azt akarom mondani, hogy elég a tétovázásból. Nem fogok tétlenül várni, hogy pofára esek. Bocsáss meg, nem bírom. Minden oké? Jól van, akkor gyere be, megvizsgállak. Semmi bajom. Sok megterhelés érte a szervezetedet is. Ez most más. Oké, akkor mi? Gabriel előtt el voltunk kettesben. Gyereket várok. Értem. Az alkoholtól mindig pocsékul éreztük magunkat? Nem. Csak akkor, ha hülyék vagyunk. Mi járt a fejedben? Semmi. De a friss levegő segít. Azért ne szokj hozzá. Még 2 perc és húzol vissza oda. Komolyan? Őr szerint még van egy napod. Szóval van még egy napod. Daryl, sajnálom. Komolyan. Csak meg akartam találni a helyem. A királyságban tudtam, hol van. De itt ki vagyok.
Otthon, édes otthon. Ben, Garicsi, te vagy az? Nézzenek oda, hűséges a végsőkig. Azt hiszem, meg vagyunk. Kösz. Szólok Eugene-nak és Rositának. Oké. Mission? Igazad volt. Nem vettem észre. Talán nem akartam. Mindenünk megvan Alexandriában. Nekik is megvan itt mindenük. Oda bent kéne lennünk. Biztonságban. Azt óvva, amink van. És egymást. Sajnálom, csak most fogtam fel. Én is sajnálom. És nem csak ezt. Mondd, hogy nem ott aludtál. A lakosztályra célzol? Kutya választotta. Olden és Luke még mindig nem tért vissza. Talán történt valami. Persze lehet, hogy nem. Tudod, mihez kezdesz a lánnyal? Miért az én reszortom? Mert nálad jobb emberismerőről nem tudok. Jézus és Maggie hiányában szükségük van rád. Ott van Tara. Tara okos, de egyedül kevés ehhez. Amit tettünk, hogy visszahoztuk Jézust, segít a tovább lépésben. Viszont utána mindent meg kell tennünk, hogy más ne kerüljön koporsóba. Okés. Gyere.
faszom. Basszus, Bengaricsi. Hittem abban, hogy valami különleges lehet közöttünk. Sajnálom, nagyfiú. Nem fog összejönni. Ki vagy te? Felelj a kérdésre. Meg akarsz halni? Erről van szó? Daryl, mi ütött felé? Kussolj! Halljam. Odafent egy jó embert temettünk el. És most készen állnak fellógatni téged. Elég, ha felviszlek téged a lépcsőn és kampó. Hányan vagytok összesen? Már mondtam nektek, hogy... Hányan? 10.
Mármint volt, de nem használtuk. Mióta éltek közöttük? Nem tudom. Velük vándoroltunk. Úgy értem, a halottakkal. Az arcbőr miatt békén hagytak. Megvédtek minket, és mi is őket. Van táborotok? Falaitok? Falak. A fal nem véd meg senkit. Ezek a helyek nem maradnak fenn, sosem maradnak. Az anyukámmal többször is tanúi voltunk. Újra meg újra. Alig emlékszem a korábbi világra, de anyukám mesélt arról, hogy változott. És hogy mi hogy változtunk, hogy szükségünk lett a halottakra és egymásra a túléléshez. Sosem voltunk egyedül. Miért töltitek meg a társunkat? Ki vele? Mindig is ez volt a tervünk. Az ember manapság csak ilyen. Aki ilyen fenyegetést jelent, vagy mi, vagy ők. Hányan vagytok összesen? Már az mondtam, igazat! hogy ez az igazság. Ne hazudjál! Anyukám, csak az anyukám. De ő jó ember. Kérlek, ne keressétek őt, kérlek. Csak egy asszony, aki magára maradt. Azt mondta, sosem vagytok egyedül. Ő is a temetőben volt. Külön váltunk, de csak ő volt. Hazudsz! Kérlek, az igazat, de nem, tényleg az igazat. Mondtam, hogy ezt fogom tenni! Daryl, állj! Fogd be! Más nem tudom, kérlek, eresszel! Daryl, elég! Daryl, kérlek, ne ölj meg! Kérlek! Azt mondtam, hogy maradj Kusban. Ő csak egy lány. Megmondjam, hogy hol van a helyed? Ott, ahol most vagy. Egészen addig, amíg meg nem jön a kibaszott józan eszed. Daryl! Daryl! Várj! Köszönöm. Mi? Csak megköszöntem, hogy megmentettél. Muszáj volt. Nem hagyhattam, hogy megtegye. Henry vagyok. Én Lydia. Nagyon örülök. Jól van, vegyél vissza, Picur. Tudom, hogy azt mondtad, hogy lelősz, de... Baszki! Egy csomóan keresnek téged. Mondtam neked, hogy nincs kint semmi. Kurvára igazad volt. Hogy beszélsz? Gyerek vagyok, seggarc. Igen. Igen, az vagy. Mit mondjak? Káromkodni szoktam a barátaim előtt, akik tudják, mi a dörgés. Kösz, hogy kölcsön vehettem.
Visszajössz Alexandriába? Ja. A cellába. Miért? Mert igazad volt. Körülnéztem, és az a helyzet, hogy valóban nem vár itt már rám semmi. Többé nem. Akkor visszajössz. És utána? Tudatom veled, ha kitaláltam. Onnan hogy néz ki? Szia. Már közénk tartozol. Örülök nektek. Kösz. Mit csinálsz idefenn? Olden. Ő a... Még... Magam sem tudom, hogy mi az. Egész még friss, de... Tudom, hogy milyen érzés. Luke túlélő. Jó kezekben van. Kezdheted melegíteni a hangszálaidat. Oké, majd meglátjuk. Hagyd csak, csinálom. Különös. Itt az út vége.